Akár kukákat, kerékpárokat vagy kerti szerszámokat szeretnél tárolni, a Keter Signature Mega Dio színben biztonságos és időjárás álló helyet biztosít számukra. A 2020 literes kapacitásnak köszönhetően valóban tágas tárolóhelyet kínál. Az elegáns, fahatású panelek modern és stílusos megjelenést adnak, miközben időjárás állóak és rendkívül tartósak. A tároló hagyományos lakattal lezárható, így a benne lévő tárgyak biztonságban és védve vannak a lopással szemben. A beépített gázrugók könnyű és finom nyitást, valamint zárást biztosítanak. A fedél felemeléséhez vagy lezárásához nincs szükség nagy erőre. A dupla ajtók szintén praktikusak, fogantyúkkal és zárszerkezettel ellátva kényelmes hozzáférést biztosítanak. Az alacsony küszöb lehetővé teszi a kukák és más nehezebb tárgyak egyszerű berakását. A fedélhez rögzített láncok segítségével a kukák tedelei automatikusan kinyílnak, amikor a tároló teteje felemelkedik. A beépített szellőzőnyílások folyamatos légáramlást biztosítanak, így a belső tér száraz marad. Nincs nedvesség és nincs penész, ideális tárolási körülmények. Ezen kívül az állítható konzolok lehetővé teszik fapolcok beszerelését, így a tárolóhelyet pontosan az igényeidhez igazíthatod.